Sziasztok! Itt vagyunk egy horror játékban, aminek a neve az, hogy Slenderman Cellar. Hasonló játék a Grannyhez. Itt is el kell menekülni, csak ez egy kicsit bonyolultabb, mert keresni kell kulcsokat, meg ilyen tárgyakat, amiket itt láttok, például kalapácsot vagy villáskulcsot. És közben lesz egy szörny, aki folyton üldöz minket, és az elől kell menekülni. A sikításokért előre is bocsánatot szeretnék kérni, vissza tudom fogni magam, nem arról van szó, csak hogyha nagyon váratlanul ér engem. Ez a jobb oldali részén mindig beszokott oda menni, mert valami, nem tudom, szerelmes abban a részben, nem tudom, valamit őriz, nem tudom, mert már többször játszottam ezzel a játékkal, és mindig ott a jobb oldali részt őrzi. Ez a hely szintén labirintus. Oda bejutni, mert mindig ott van, nem tudom miért. Szerelmes a baszcsi részben, vagy nem tudom. Itt már emlékszem, igen, hogy ez egy zsákutca. Szinte sejtettem, és ez így szóval mehetek vissza, nagyon jó. Ha találok valamit, akkor újra elindítom a felvételt, jesszusan megállítom a felvételt, és találok valamit. Jelentkezek. Na, most itt jön egy vágás, és felvétel, meg. Na, itt vagyok, találtam egy fekete kulcsot, közben már egyszer kicsit szorosra került a kapcsolatom a Slendinával. Úgy értem, hogy egyszer már megütött. Most kereshetem meg a fekete záras ajtót, mert megtaláltam a fekete kulcsot. Igen, itt van, most fel kell állnom egy kis életerőt, azért, hogy elfussak. Igen, itt meghalnék, akkor esetleg vége a videónak. Remélem, nem fog meghalni, mert nem szeretném, hogy ilyen hamar vége legyen ennek a videónak. Oda kockázzam, és eljövünk erre. Jaj, ne! Zsákutca, ez nem jó. Vissza is itt lesz valahol. Igen, itt van, sejtettem. Itt a szürke nevezeteken. Köszönjük a kezdőhelyre, mert az ott egy biztonságos hely. És ott nem tud megtalálni. És meg tudna, csak oda nem jöhet be. Nem tudom miért. Játék logika. Hol vagyok? Kezdem megtanulni a szobák helyét. Szóval itt a szoba, és eljöttem jobbra. Itt van? Nem itt van. Érdekes, most nincs itt. Nem megyek jobbra, nem tudok menni, nem megyek. Szerintem valahol ott lesz a szürke. Szürknél. Jaj, ne, már megint, ezt nem hiszem én. Na, visszatértem, csak kicsit szünetet kellett, hogy tartsak. Még mindig nem tudom, hogy jó van a fekete ajtó. Megtalálom, nagyon visszatérek. Itt vagyok, és remélem nem jön be. Nem, már nagyon megsebzett. Pár másodperc ezelőtt állítottam meg a videót, most megvárom, hogy visszatöltődjön, mondjuk nem töltődik vissza.
Megyek a szürke ajtóhoz, lehet, hogy oda kellett menni, csak nem tudtam. Csak pár másodpercben visszatöltődik. Remélem is, hogy visszatöltődik. Na, nagyon gyorsan visszatértem, ez majd hozzá lesz vágva a videóhoz. Megszakadt a videó megszakadt, miközben felvettem, akkor elköszönök, mert nem tudom folytatni, mert lehet, hogy hibás a felvevő program. Én Bálint voltam, sziasztok!